Merjük szeretni egymást. Dr. Beer Miklós, Váci megyéspüspök úr ezzel a mondattal kezdte meg második riportkönyvének bemutatóját az Evangélikus Múzeumban 2017. február 12-én. Püspök úrral a könyvről Bánhidi Vajk, az Esztergomi Ferences Gimnázium tanára és Cselovszky Ferenc evangélikus lelkész beszélgetett. Ahogy az püspök úr megjelenéseinél lenni szokott, most is megtelt a múzeum pincéjének előadó terme. Kíváncsiak voltunk, hogy a második kötet szorosan kapcsolódik-e az első interjúkötethez, vagy önálló könyve. Én nem tudnék különbséget tenni a kettő között. Ahogy a címlapon is látszik, az a kis megjegyzés, hogy folytatás. Az én kedves beszélgető társam, a Réti József, mindig újabb és újabb kérdésekkel ostromol, és lehet, hogy még most sincs vég ennek a interjú sorozatnak, mert hozza az utcáról mindig az új kérdéseket, mert hát a kérdések az utcán hevernek, ahogy szoktuk mondani, és én próbálok választ adni. Hát így született a második kötet. A bemutatón szó esett a könyv keletkezésének körülményeiről, miért fontos hangoztatni azt, hogy nincs tabu téma, de arra is fény derült, hogy miért éppen egy olyan fénykép került a borítóra, ahol a püspök úr kenuban evez. Az előzmény egy drága öreg papunk volt, a Major Sanyi bácsi, aki hosszú évtizedeken keresztül Kismaroson szolgált. És amikor eltemettük őt, hát meggyászoltuk, és Réti József vitte a hambait a sírhoz, mint tanítvány. És a temetés után nem sokkal megkeresett Józsi, és ezzel kezdte, hogy annyi mindent szerettem volna még kérdezni Sándor atyától, ettől az öreg bölcs paptól, és most már nem tudok hozzá menni. És akkor kibökte, hogy hát azzal a titkos szándékkal jött, vagy kéréssel, hogy hát ha lennék én Sándor atya hangja. Is, na hát. Hát mondom, Józsi, biztos, hogy nem lehetek ugyanolyan, mint ez a drága Sándor atya volt. Még egy sztorit azért még elmondok róla, hogy el tudjam mindenki egy kicsit jobban képzelni őt, hogy amikor már nagyon gyönge volt, és már tényleg még ülve próbálta megtartani a vasárnapi miséit, kényszerült, hogy bemenjen a papi otthonba. Első alkalommal olyan szomorúan kérdezte tőlem, hát mit akar az Úristen egy ilyen roncs emberrel? Hát most itt vagyok bezárva ebbe a kis szobámba, hát mi értelme van én az életemnek? És néhány hét múlva megint meglátogattam, kivirulva ugyanúgy a tolószékbe ült, és azt mondja, tudod, megértettem, hogy miért vagyok itt. Mert nem tudok elmenekülni a gyónóim a lelki beszélgetésre jövők elől. És egymásnak adják a kilincset, és kénytelen vagyok meghallgatni őket. Hát, most már értem. Na, szóval elkezdtünk beszélgetni, és jöttek a kérdések Józsitól, és hát próbáltam válaszolni. Amit kezdettől fogva sejtettem, szóval tényleg ez nem volt egy szándékolt evangelizációs program, eszköz. Beszélgettünk. Aztán hát jött, hogy hát ezt le is írnám. Jó vagy, hogy írd le. És hát így született az első kötet. Miért fontos az, hogy egy a katolikus egyháznak az egyik vezetője kimerje azt mondani, hogy nincsenek tabu témák? Ez miért fontos? Nem tudom, hogy mióta döbbentem rá erre, hogy ha egy kérdésre az ember azt mondja, hogy na erre nem akarok válaszolni, az mindig gyanút ébreszt.
Az egészen más, amikor azt mondom, hogy erre nem tudok válaszolni. De hogy nem akarok válaszolni, az hát igen, gyanakvást ébreszt, amit nem szabad, hogy megengedjünk. Hogy vannak kényes témák, ez ennek a tudatában vagyok. Józsi mindig elkezd mosolyogni, amikor egy választ úgy kezdek, hogy ezt most óvatosan mondom, vagy halkan mondom. Mindig már nevet. Mert tényleg őszintén Isten látja a lelkemet, nem akarok senkit provokálni, nem akarok senkit bántani. De amikor látom azt a zűrzavart, ami körülvesz bennünket, akkor hát az apostoloktól ezt tanultuk. Mi nem hallgathatunk arról, amit láttunk és hallottunk. Jézus feltámadása után nem lehetett őket megfélemlíteni. Azt hiszem, hogy nekünk, egyházi vezetőknek ezt a felelősséget néha megint óvatosan szoktam mondani, hogy ez egy nem könnyű dolog. Nem könnyű prófétának lenni. Gimnazistaként olvastam végig a Halljátok az igét Franz Werfeltől, a Jeremiásnak a regényes történetét. Ez is egy ajándék volt, hogy az akkori plébánosom, lelkivezetőm a kezembe adta, és ez úgy sokszor visszatér. A hamis próféta úgy kezd beszélni, hogy na emberek, mit akartok hallani? Igen, az Úr ezt üzeni, hogy igen, éljetek nyugodtan, kényelmesen, lazán, pihenjetek, élvezétek az életet. Éljen, nagyszerű. A Jeremiás meg mindig úgy kezdte, hogy az Úr üzeni. És nem kérdezi meg, hogy ti mit akartok hallani. Tehát ennek a felelősségét érzem, és érezzük mindnyájan, valamikor egyszer még fiatal papkoromban beszélgettünk a hát ilyen idősebb pap barátaimmal Mennyországról. Hogy hát hogy lesz, mint lesz, és hát akkor nagy őszinteségemben azt mondtam, hogy hát tudjátok, sok mindenben nem vagyok biztos, de hogy evezni lehet a Mennyországba, az biztos. Mert enélkül nehezen tudta volna elképzelni a gyerekkoromat, vagy fiatalabb éveimet, hát ugye a cserkészet nélkül. És hát az Úristen úgy alakította az életemet, hogy végig a Duna mentén telt az életem. Hát még itt kisgyerekként, itt Pesten nem nagyon lubickoltam a Dunába, de aztán hát poénként szoktam mondani, hogy hála Istennek Rákosi Mátyás úgy döntött, hogy kitelepítenek Pestről, és akkor egy kicsit közelebb kerültem a Dunához. Zebegény, aztán hát ugye emlegettük Pilismarótot, Esztergomot, most visszakerültem Bászrát, mindig a Duna mellett vagyok. És hát a cserkészet is egy olyan ajándék volt, ami meghatározta a gondolkodásomat, és hát a mai életszemléletemet is. És hát ez, amit Vajk barátom mondott, hogy hát tényleg eszembe se jut, hogy most látják-e, hogy havat lapátolok, vagy reggel az uszoda felé menet összeszedem a szemetet. Hát a cserkész, ahol tud, jót tesz. Hát, de azt hiszem, hogy amikor a második kötetnek a címlapját tervezte Józsi, akkor azt hiszem, hogy ő erre ráérzett, hogy ott tényleg nagyon közel érzem magamat az Úristenhez. A vízen, és hát ez a kismarosi Duna szakaszon van ez a kép, azért ezt elárulom, hogy azért nehogy valaki azt higgye, hogy olyan nagyon sok időm van csónakázni, hogy mióta Vászra költöztem, most már 14. éve,
ez volt az egyszer azóta, hogy Józsi jött a kenujával és beleültetett. De előtte, hát Pirismaróton, Esztergomba is, hát mindig volt egy-két kiszuperált kilbótom, hát rengeteget eveztünk a Dunán. Ez tényleg valami csodálatos élmény. És hát a víz, most hogy a Genezáreti tavat említetted, nem tudom, hogy ez szerepelte a beszélgetéseinkbe, az a cserkészet biztos, hogy 1956 nyarán vitt el minket a zebegényi plébános Balaton akaratjára egy titkos cserkésztáborba. Azóta néhányszor visszamentem oda akaratjára, aki ismerős arrafelé, hát azt tudja, aki nem át, mondom, hogy ott egy nagyon magas lőszfal van. A parttól nem messze ott megy a vonat, aztán ugye van ez a lőszfal, ott volt a Rákóczi fa sokáig, még akkor még megvolt, és onnan rá lehet látni a Balatonra, egészen a Tihanyi félszigetig. És hát azt őrzöm erről a cserkésztáborról, ezt a hajnali balatoni varázslatot, a napfölkeltét. És amikor eljutottam a Szentföldre, és először megláttam a genezareti tavat, hát az a déjà vu élmény töltött el, hogy hát ugyanezt láttam Balaton akaratjáról. Tessék utána járni. Szerintem centire akkora a genezareti tó, széltébe, hosszába, mint akaratjától Tihanyig a Balaton. És megint csak erre gondoltam, hogy hát ezért kellett ide eljönnöm, hogy ezt meglássam, hogy az Úristenhez mindenhol közel vagyunk. Stábunk arról is kérdezte a püspök urat, hogy milyen módszereket, technikákat ajánl másoknak a hívők visszacsábítására a templomokba. Ferenc pápára sokszor hivatkozom. Az egyik első megnyilatkozása volt talán 3 évvel ezelőtt, amikor azt mondta, hogy legyetek bárányszagú pásztorok. Beszéljetek olyan nyelven, amit megértenek azok, akikhöz szólni akartok. És én azt hiszem, hogy ez egy olyan bölcs lelkipásztori tanítás, üzenet, amit újra és újra magunk elé kell állítanunk. És én azt hiszem, hogy ha emberi hangon, most hát így mondom, közvetítjük az Úristennek az üzenetét mai nyelven, akkor meghallják az emberek. És akkor újra jobban tele lesznek a templomok. Bár én nem vagyok pesszimista, legalábbis persze püspökként el vagyok kényeztetve, mert ahol én ott vagyok, ott mindig tele templom van. Mindig szokták is mondani, hogy ez azért ne tévesszen meg engem, nem minden hétköznap vannak ennyien a nógrádi templomokba. De én visszatérve a kérdéshez, tényleg azt gondolom, hogy meg kell tanulnunk újra és újra a mai embernek a problémáira választ adni, a mai embernek a nyelvén beszélni, az Úristen üzenetével. A beszélgetés után a jelenlévők kérdéseket intéztek Bér Miklós püspök úrhoz, aki a tőle megszokott egyenességgel és nyíltsággal válaszolt. A végén sokadszorra ismét kiemelte püspök úr, hogy az egyháznak is naprakésznek kell lennie, mert, idézve őt, a tavalyi hitünkkel idén már nem boldogulunk.